Nagyon cool, nagyon király, nagyon trendi, nagyon sírhifi, nagyon nem megy ki a divatból, és ráadásul rock and roll! Amikor Isten a világot szülte, a mindenség, ó, az ujjára fagyott, hogy a föld, hogy a víz fölmelegül. Elmondja a tévé, a rádió, legyenek az újságban. Recsegtek a jegek, amint a tűz, gyerek fölfele tört, többé se hint, de reggel visszatér az égre megint, többé se hint, de reggel visszatér. Szeretnél, hogy gyűjtik el a szemetet, azt tudod, mit jelent? Miközben a fönti számláló nem akar megállni. Pedig az idő az gyorsan telik, úgyhogy mind lemaradni róla, mind pedig kisajátítani. Nagy kár. Szükségünk van egy hősre. A világ világolt élettelen, hiányzott mindenből az értelem, hogy legyen, aki épít rombol,